Sziasztok! Itt ismét Szandra az Agrofórumtól, és még mindig itt vagyunk az Agritechnika kiállításon, és most kicsit áteveztünk az öntözés technológia vizeire, és ennek kapcsán köszöntöm itt a standjukon Hegedűs Attilát, a Bauer Hungária Kft. Ügyvezetőjét. Szervusz, nagyon örülök, hogy találkozunk. Szia Szandra, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ugye a Bauer neve gyakorlatilag összefonódik az öntözés technológiával. Hogyan látod most hazánkban az öntözés helyzetét? Hát az elmúlt, a tavalyi év, illetve az elmúlt év azért rávilágított arra, hogy az öntözést nem lehet figyelmen kívül hagyni. Mindenféleképpen szükséges az, hogy valamilyen formában növényeket biztonsággal tudjuk megtermelni, ezért csak öntözéssel lehet. Te gyakorlatilag úgy látod, hogy ez egy, és azt láttuk is az előző évben, hogy ez a ilyen mértékű aszály az, ami megkerülhetetlenné teszi ezt a kérdéskört. Milyen újdonsággal álltok elő az öntözés technológiátokban? Itt látok egy nagy volumenű gépezetet. Így van. Erről beszélj nekünk egy kicsit. Így van, 800 négyzetméteren vagyunk jelen, ebből egyharmadán van az öntözés, kétharmadán a hígtrágya, illetve tartálykocsi. Öntözésben újdonság, amit elvileg már a Covid előtt bemutattunk, csak a Covid keresztül húzta a cégnek a számítását, ezért most újra kihozta ezt az új szériát. Ez az új E-széria a csévélődobos öntözőberendezéseknél. Nagyon sok technikai újdonság van, és folyamatosan fejlesztették az évek alatt. Például lehet látni az eltolható takaróborítást, ami megkönnyíti a szervizelés folyamatát, illetve magát az alvázat is előkészítették a légfékberendezés fogadására. Ez még nálunk nem kötelező, viszont Nyugat-Európában már előírás. Ezeknek a berendezéseknek az élettartama az milyen? Mi a tapasztalatotok? Hát a vezetőink azt mondják, hogy ezek örök életűek. Ez tényleg erre vannak tervezve, hogy örök életűek legyenek. Itt nem lehet úgy, hogy két év után ezt eldobjuk. Magyarországon még mindig 40-45 éves gépek üzemelnek folyamatosan. Milyen elemeket tudsz még kiemelni, amelyek újdonság? Egyik legfontosabb, amit láthatunk itt, a 50 méteres új tervezésű konzolunk, ami egy erősebb, masszív kivitelt jelent, illetve komet szórófejjel szerelve akár 72 méter szórási sávszélességet is fel lehet vele venni. Magyarországon milyen mennyiségben vagytok jelen? Úgy értem, hogyha területi lefedettségről beszélünk, akkor körülbelül mekkora területen vannak a gépeitek? Hát pontos számokat azért így nem tudok mondani. Inkább úgy mondom, hogy Bauernek a piaci részesedése a magyarországi öntözésben olyan 20-25% között van. Ami nagyon, nagyon jónak mondható. Igen. És hát ugyan kevesen tudják a nézőink, hogy annak idején a Bauer a hígtrágya kezeléssel robbant be a piacra, mint egy 90 évvel ezelőtt. Úgyhogy így át is nyergelünk a következő témára, a szeparátoroknak a területére. És meg is érkeztünk itt az első géphez. Így ami van. Ugye nem a legújabb, ha minden igaz. Az egész portfóliót felvonultattuk. Erről azt lehet tudni, hogy ez a 3.2040-es, ebbe a szériába a legnagyobb szeparátorunk. Ennek teljesítménye akár 100 köbmétert is eléri, 7,5 kW-os energiabevitellel lehet működtetni. És ahogy mondtad az elején, hogy igen, több mint 90 éves a Bauer, igen, hígtrágya szivattyúval, illetve szórófejekkel kezdte, illetve volt még egy a egyedileg szabadalmaztatott csőrendszere, amivel kezdte annak idején Rudolf Bauer 90 évvel ezelőtt. Hát azóta egy kicsit változás történt, mert 60%-át teszi ki a forgalmának az öntözés. De mellette nem jelentéktelen ez a hígtrágya szekció sem, ahol szivattyúkat, keverőket, szeparátorokat megtalálhatunk, illetve majd később meg fogjuk mutatni a tartálykocsikat is. És hát megérkeztünk itt a legújabb és a legnagyobb kapacitású szeparátorokhoz. Mit kell tudni erről a egységről? Ez a szeparátor, ez a PSS 8-as fantázia nevet takarja.
Erről azt lehet tudni, hogy maximálisan 180 km per óra áteresz képességgel rendelkezik, és a végén, ahol éppen most a videó tart, ott jön ki a szárazanyag, és ez 36%-os szárazanyag tartalmú anyagot lehet. Ez valójában ez már egy szálló, nagyon száraz anyagról beszélünk. Hát kedves Attila, köszönjük szépen akkor, hogy megmutattad itt röviden azt az újdonságaitokat, és akkor további... Nagyon szívesen. További kellemes jelenlétet, meg kitartást kívánok még szépen. A hátralevő napokra, úgyhogy köszönjük szépen. Az Agroforum nézőinek pedig további szép napot kívánok. Sziasztok!